Gyula, öltöz vissza, ember! Gagyába húsz végig az utcán, én nem viszlek végig a izébe. Hülye! Hallod? Öltöz fel! 20 fog az menjünk a gecibe, gyere már, ember! Hallod? Húszhoz menjünk Bongyihoz fel, gyere már, mi menjünk Bongyihoz fele. Na, öltöz már a feszembe. Fel fognak jelenteni bennünk, geci. De hülye, hogy bazd meg.